A Synchron egy kooperatív, kétszemélyes logikai játék, amely játékostér nélkül, kézben tartva is játszható. Az egyetlen komponens egy kétoldalú kártya. A kártya elemei: falak, startmező, célmező, színkapcsoló, kapu, fagyasztó, jégportál, új portál. Előkészületek: az egyik játékos tartsa a kártyát az alsó részénél, a nem domináns kezének hüvelyk és mutatóujja között, véletlenszerű oldalával maga felé fordítva. A másik játékos a kártya túloldalán helyezkedjen el, szemben az első játékossal, úgy, hogy mindkét játékos csak a saját oldalát lássa. Mindkét játékos domináns kezének mutatóujját helyezze a startmezőre. A játék célja: a játékosok a saját oldalukon lévő térképen navigálnak a mutatóujjukkal, miközben aktívan kommunikálva segítik egymást, hogy mindketten elérjék a saját célmezőjüket. A játékosok együtt nyerik meg a játékot, ha mindketten eljutnak a célmezőkre. Szintek: a játék 3 fokozatosan nehezedő szintet tartalmaz. A játékosok mindig ugyanazon a startmezőn kezdenek, a cél, hogy elérjék az aktuális szint célmezőjét. Játékmenet: a játékosok felváltva hajtják végre a körüket, kezdve bármelyikükkel. Egy játékos a körében tetszőleges számú akciót hajthat végre, és bármikor dönthet úgy, hogy befejezi a kört. Ezután a másik játékos köre következik. A játékosok által végrehajtható akciók: 1. Mozgás. 2. Mező aktiválás. Ezeket bármilyen kombinációban, akárhányszor végrehajthatják. Mozgás: a játékos a mutatóujját egy élszomszédos mezőre mozgathatja, ha a mezőket nem választja el fal vagy zárt kapu. Aktiválható mezők: fagyasztó. Fagyasztó mezőn a játékos jégkockát vehet fel, amelyet a hüvelykujjával jelöl. A jégkocka felvétele után a játékos a hüvelykujját a mutatóujjára helyezi, így egy csípő mozdulatot hoz létre. Egy játékosnál és egy oldalon egyszerre csak egy jégkocka lehet, de a fagyasztóból bármennyiszer vehet fel újra jégkockát később. Színkapcsoló: a kapuk színkapcsolók aktiválásával nyílnak mindkét oldalon. Az egyes színkapcsolók az azonos színű kapukat nyitják. Két különböző színű színkapcsoló egyidejű aktiválásával a színek keverednek, és a kevert színű kapuk is megnyílnak az aktivált színek mellett. Kétféleképpen lehet színkapcsolót aktiválni. 1. Egy játékos a körét színkapcsolón fejezi be. 2. Egy játékos jégkockát helyez a színkapcsolóra úgy, hogy a hüvelykujjával lenyomva tartja azt. A jégkocka ott marad, amíg valamelyik játékos át nem megy egy kapun, amit az adott színkapcsoló nyit. Ezután a jégkocka elolvad és a játékos felemelheti a hüvelykujját. Jégportál: egy jégportálon a játékos átteleportálhatja a jégkockát a másik oldal bármely jégportálján tartózkodó játékosnak. Új portál: az új portálokkal a játékosok átmozoghatnak a saját oldalukon bármely másik portálra. Teleportálni jégkockával is lehet. Ha a játékosok úgy érzik, hogy elakadtak, közösen dönthetnek úgy, hogy újra kezdik a játékot. Végső esetben pedig segítségül hívhatják a kártya hátoldalán található címen elérhető megoldó kulcsot.